Üdvözlök mindenkit, az én nevem Marcel, és egy bejelentő videóval jövök nektek, hogy, hogy még várhatóak-e videók a csatornán, és igazából lesznek videók, csak nem mindig, mert ugye ö, nem az lesz, hogy minden nap jövök egy újabb játékkal, egy új játékkal jobban mondva, hogy igazából lesznek még videók, ugye lesznek, csak ahogy mondtam, nem mindig. És igazából most lényegében ma ugye volt, hogy egy jó pár napig nem volt videó, mert azért én nem unatkozok. Úgyhogy ugye az embernél az, hogy ha van meló, akkor ugye van meló, ugye? És ugye konkrétan nincsen az, hogy igazából csak a videózás csak a lényeg, mert egyébként úgy gondolom, hogy mindenki elfoglalt, meg így mindenki csinálja a dolgát, meg igazából egyáltalán valamiről lehet szó, ugye. És hát lényegében erről van szó. És ugye nem akarom én ezt így hosszasan így elmondani nektek. Ugye oké, hogy az ember videózik, mert mondjuk vannak olyanok, hogy egész nap érkeznek egy újabb hírekkel, vagy egy játékkal. Na, igazából jó, úgyhogy ez van. És lényegében elfoglalt ember vagyok. Most szóval nem vagyok úgy a toppon, hogy mondjak arról valamit, hogy végül is nem azt jelenti, hogy igazából ennyi is lenne így a videózásnak, vagy az, hogy egyáltalán arról lenne szó, hogy igazából még ha videózok is, akkor ugye nincsen az, hogy legyen többé videó a csatornán, úgyhogy jó. Egyébként mindenkitől elnézést, hogyha mondjuk nem úgy fejezem ki magamat, hogy ti elképzeltétek, vagy gondoljátok. Úgyhogy, ja. Szóval ennyi lenne is a mondandóm, ez a bejelentő videó. Én Marcel voltam, majd találkozunk a következő videóba. Addig is sziasztok, és legyen mindenkinek szép estéje.